Nem bírom kihagyni a kedvenc nyárfáimat, nem, nyírfáimat, meg a 3-as kilométer követ. Ebből nem lehet elég kis rövid felvétel. Na, fölvergődtem magam a köccse mögötti dombra. Hát ez nem semmi. Nem is tudtam egybe följönni rajta. 2/3-ánál meg kellett állnom, aztán toltam a bicajt egy darabig. Utána az utolsó szakasz, az földút, azt tavaly se tudtam megcsinálni. De arra nem emlékszem, hogy tavaly előtt végig följöttem a köccsei emelkedőn, amíg az aszfaltos rész volt. Azt mondta, hazaérek, meg kell nézzem. De hát mondjuk nem csodálkoznék, hogyha tavaly följöttem volna rajta. Na mindegy, itt hogyha lenézzünk erről a dombról, akkor mindjárt megállok, és akkor talán jobban látszik. Itt most Somogy-Medgyes felé tartok egy földúton. Fantasztikusan szép út, és hát gyönyörű a táj. Nem tudom mennyire látszik, de ez ott valami álom. Na most Somogy-Medgyes az egy zsákfalu, szintén ilyen köccse jellegű, úgyhogy ha oda levergődöm, onnan már megint van aszfaltút. A tabi elágazás egy pár kilométer, és akkor onnan Tabról Köröshegy felé merőlegesen a Balatonpartra le lehet menni, és onnan 25 kilométer összesen hazáig. Kicsit tamáskodtam, hogy belevágjak ebbe, de hát egyszer élünk, már úgy értem, hogy most megint már fél hét elmúlt, de hát 8:45-ig világos van, meg van lámpám is, meg az utolsó rész az már úgyis lakott terület, földvár, stb. Úgyhogy nincs nagy gond. Belevágok, aztán lesz, ami lesz. Az előbb jött szembe itt egy terepjáró. Kíváncsi voltam, megáll-e, hogy megkérdezze, mi a halál farkát keresek itt a semmi közepén, vagy az Isten háta mögött. De csak intett és ment tovább. Le kell lassítsak, hogy kikapcsoljam a GoPro-t, mert ez zseniális ez a híd. Egyre rutyibb állapotban van. Gondolom, egy páran már neki mentek a korlátjának itt meglepődve. Mutatom, hogy itt megy a vasút. Sőt, most kipróbálom a csodás új kelepcémet, mivel le tudom venni a GoPro-t. Na, szóval ez itt ez a Tab meg mit tudom én mi között menő vicinális vonat szakasz. Jó lenne menni egyszer rajta egy kört. Nagyon hangulatos az is. Na, visszaszerelem ezt, aztán indulunk tovább. Most fogunk beérni Somogy-Medgyesre. Még ha el nem akadunk itt a homokban. Megáll a biciklivel a homokban. Nagyon száraz itt az út. És nagyon föl van forhanyósodva a homok. Na, bemutatom Somogy-Medgyes külterületét. Nem csinálok hosszú snittet, mert fogytán a GoPro-ban az akku. Még megmutatom a legendás Trabantot, amit tavaly lefényképeztem. Ott van valahol a ház mögött. Ez egy gyönyörű kis terület itt. Jól van, ne haragudj rám! Megyek már! Nem bírom megállni azért, hogy mutassam meg. Mert ezek fethelni és milyen gyönyörű helyek. Nem tudom mennyire látszik majd. Nem mindegy. Meg hát
Magyar falu. Nézzétek. Igazi gyönyörűség. Kis házak, domb, nézd ezt a szántóföldöt ott fönn a távolban. Fantasztikus. Cica az úton. Szép estét! Báránykák az út mentén. Jó napot! Megállhatok megnézni egy kicsit őket? Vagy menjek tovább inkább? Semmit nem akarok, csak gyönyörködni. Gyere, Ringo! Juan, gyere! Nem, csak nem tudtam, hogy a kutyát nem zavarom-e például. Csodásak. Honnan te? Szárszóról. Hát nem. Milyen ott nem Szára, hát ugye itt fönn a dombon, nem tudom, hogy hívják, itt nagyon száraz, tehát le van. Hát picit, itt az utolsó szakasz, ez nagyon poros volt. Jön az árnyékom. Kifele Somogy megyesről. Rafinált, mert mondanom se kell, hogy ez is a völgyben van. És hogy mire kiszabadulsz, megint kaptathatsz fölfele. Hát ez csak úgy. Ezeket a sorompókat imádom. Ez az a vasútvonal, amit az előbb kereszteztünk azon a Rozog a hídon. Ez jó kis 7%-os emelkedő volt. Viszont Somogy megyesen, hát sajnos most nem csináltam fényképet, de tavalyról van több. Bementem a kedvenc kis kocsmámba, és ittam egy kis pohár sört. Úgyhogy most újult erővel vágok neki a hátralevő puszta 30 kilométernek. Menekülés Somogy megyesről. Ettől szép a dimbek dombok között bicajozni. Egyik pillanatról a másikra olyan lejtők jönnek, hogy fülig ér a szád. Ja, de hát ezt meg muszáj még mutatnom, mert ez megint egy ilyen völgy, ahol dombok között megy az út. Szerencsére itt se nem emelkedik, se nem lejt. Lehet haladni. És hát gyönyörű. Csak a zöldet látod. A lemenő nap fényében.
Jön egy autó. Itt a táblán látszik, hogy 1 kilométerre vagyunk a főúttól. Le van szarva, ezt mutatom, még legfeljebb lemerül. Nem lehet betelni vele. Hallani a vonatot, biztos nem halljátok, kamerában nem hallani, de hátul mögött ugye, ahol a sorompót elhagytuk, most hallani, hogy ott csühög, bühög, csikorog szegény. Gyönyörű balkanyar következik. Aztán egy kis lejtő, és lenn vagyunk a következő völgyben, ahol a főút megy. Na tessék! Jön az elágazás. Mi Szántód felé megyünk, amint látszik, az 17 kilométer. De mi majd előtte Köröshegynél eltérünk Szárszó felé, úgyhogy hazáig összesen 25 még innen, úgy emlékszem, már jártam erre sokszor. Itt balra megyünk. Ott a piros autó, ahol megy szembe, az a Tab felé vezető út. Ott is jártam már egy csomószor. Illetve ez a Tabi elágazás lesz még csak, bocsánat, odáig még el kell jutnunk. Ha. Na most kikapcsolom. Itt a Tabi elágazásra rátelepült egy pár vállalkozás, egy kertészet, egy állatorvos, meg egy étterem vendéglő. Itt már többször ittam legendás, hogy is hívják ott? Limonádét. És félreállok egy kicsit, mert pumpálok a kerekembe. Ezek a hátralevő emelkedők könnyebbek lesznek, hogyha keményebb a gumi. Na, keményebb gumikkal irány haza. Itt most megint leküzdünk 4-5-6 dombocskát, de ezek már olyan barátságosabbak, inkább hosszú emelkedők, nem túl meredekek. Itt lehetne elmenni jobbra Tab felé, de most nem megyünk, hanem nekivágunk az első dombnak Puszta Szemes irányába. Hát csak mutatom. Ja, ez friss aszfalt. Vicc. Mindegy. Ilyen repedezett. Borzasztó. És
simán valamennyivel, de biciklivel katasztrófa. Semmivel nem volt jobb tavaly, amikor még nem volt rajta az új réteg. Most hát látni, hogy be van horpadva, süppedve, úgy szar, ahogy van, pedig a többi részen őszintén tök normálisan meg tudták csinálni, így a falvak között a világ végén. Hát itt nem. Itt látni, hogy miről beszélek. A Dombok címén. Ez egy 4%-os emelkedő volt. De már túl is vagyunk rajta. És akkor itt megint megy az út. Kicsit le, aztán föl. Megint föl. Alapvetően emelkedik azért. Valahol Pusztaszemesnél van az emelkedő vége. Hú, azért ez gyönyörű, hogy átsüt a fény a napraforgókon. Nem gyenge. Remélem majd látszik belőle valami. Meg is állok, csinálok egy fényképet. Na, ott a távolban, a fák fölött látni a viaduktot, Köröshegyi viaduktot. Most érünk be Kerekibe. Ez az utolsó falu Köröshegy előtt. Köröshegy pedig ugye a viaduknak a faluja. Mutatom Kerekit. Itt az út bal oldalán megy a bicikliút, amit egy vagyonért építettek. Minden porta előtt van benne egy bukkanó, ahol a kocsi feljáró kibukik az útra. Használhatatlan. Úgyhogy még embert ott nem láttam rajta menni. Arról nem beszélve, hogy az emberek megállnak rajta, mert a portájuk előtt ott parkolnak. Meg kihúzzák a kukát, akkor azt ott hagyják fél napra. Úgyhogy egyszer-kétszer végig mentem rajta becsületből, de hát úgy döntöttem, hogy mindennek van határa, és nem megyek rajta többet. Ez az út megszar, de legalább lehet haladni rajta. Nézd meg, a rolleros is itt megy. Ezt a kis haranglábat nagyon szeretem. Ez az egyik első utamon került a szemem elé, akkor fedeztem föl. Még mindig Kerekiben vagyunk. Nagyon kis bűbáj. Cicó! Hát te mit csinálsz itt az úton? Na. Itt most duplán vétkezünk, mert itt el kéne menni jobbra, egy kerülőre, hogy ezt a völgyet itt kikerüljük. De hát kerülje, akinek két anyja volt. Pedig én betartom a szabályokat, csak kurvára semmi értelme ennek. Tudom, hogy az nem mentség. Itt az utolsó 200 méter viszonylag normális az ezen az oldalon jön. Rá is térek. Értem én a bicikliút lényegét. Itt átvisz. Ezt is értem. És akkor lehet megcsodálni a naplementében a viaduktot.
napraforgók már becsukták a boltot mára. Viadukt alatt egy parányi hajszál csíkban látszik a Balaton, de nem tudom, hogy ez a képen fog-e látszani. Viszont érdemes megnézni, hogy milyen hangyányiak az autók meg a buszok a tetején, és amikor a Facebookon vagy valahol fölbukkan egy fénykép a viaduktról, akkor az okosok elkezdenek pampogni, hogy ez csak egy pénzkidobás volt, mert hogy itt simán le lehetett volna hozni az utat a völgybe, aztán ott föl a túloldalon. Aha, alatta egy tó van, meg egy csomó épület, arról nem beszélve, hogy ilyen meredek lejtőt meg emelkedőt a világ nem látott még autópályán. De hát ugye hisztizni mindig lehet. Amúgy meg gyönyörű. Föntről is gyönyörű, mikor az ember a dombról nekiereszkedik. Majdnem 3 kilométer hosszú. Na itt megint elvisz minket az út át a túloldalra, és itt megszűnik a bicikliút. A legkirályabb, úgyhogy meg kell állni. Mert onnan Kereki felől jön a forgalom. Ha nem jön sehonnan semmi, akkor jövünk mi, és rátérünk az autóútra. Amiről több helyen levezetnek, de hogy miért? Hát ugye nyilván ezt a hitvány szarfos bicikliutat meg kellett építeni, mert egy csomó pénzt el lehetett költeni rá. Na, milyen? Bocsánat, hogy egy kicsit ilyen negatívba hajló vagyok most. De hát vannak dolgok, amik egyszerűen vannak. És néha beszélni kell róluk. De ez akkor is gyönyörű itt. És örülök, hogy belevágtam ebbe a körbe mégis, mert azért ott Köccse fölött egy kicsit elbizonytalanodtam. Ki voltam fulladva rendesen, viszont jól megdolgoztattam a ketyegőmet. Hogy kellene nekem még itt 30 kilométer. De jó, hát még nem vagyok otthon, de innen ez már tényleg csak karikázás. Le kell ereszkedni a partig, Földvárnál, és akkor onnan a parton haza Szárszóig. Na ezt is mutatom. Ez az a kávézó, amit most nem tudom, híd és étterem, vagy völgyhíd, konyha és nem tudom, valami. De hát ez tök jó itt. Na és akkor most a völgyhíd alá, ezt így föntről mutatom, hát hogy látszik. Itt van alatta egy körforgalom, és itt a bálványosi elágazás, ami egy nagy mumus nekem. Oda megyek majd föl biciklivel, hát az kész, az halál oda fölbiciklizni, viszont iszonyú sikerélmény, mikor fönn van az ember. Most innen már csak legurulunk tényleg Köröshegyre. És csak mutatom, hogy mekkora király ez a kilométerórám. Tudja, hogy lement a nap, vagy legalábbis átváltott éjszakai üzemmódba, és bekapcsolt a világítása. Gurulunk Köröshegyre. Na jó, akkor mutatok egy ilyen selfie-t, mert ilyet sem is csináltam még. Hello! Szép az élet. Itt a bicajom. Itt vagyok én. Fogalmam sincsen, mi látszik. Hát a pocakok az biztos. Megpróbálom nem elejteni a GoPro-t. És visszatenni a fészkébe. Volt már a két Köröshegyi templom? Biztos vagyok, ez nappal azért szebb, most már 8:40 van. És határeset
Most fog lemenni a nap, különben még ott, hopp, még be is sütött egy pillanatra. De ez is az egyik kedvenc szakasz, amit a lejtőn jön le az ember, és a két templom integet. El is megyünk balra, és megnézzük ugyanezt a két templomot a völgy túloldaláról, az is pazar lesz. Egy kis naplemente. Ez a rész, ahonnan lelátni a templomkákra. Jaj! Hát itt mit látni a GoPro-n ebből vajon? Szinte semmit. Na mindegy, szóval ezek gyönyörűek. Ugye ez nagyon nagy látószög. Ott van valahol a templom, de erről van egy csomó fényképem amúgy már. Az első pillanattól, amikor elkezdtem biciklizni, az első utamon fölfedeztem ezt. Na, nyomjuk tovább. Na, ez már Földvár City. És ott megy le a nap. Még mindig nincs naplemente. A GoPro meg még mindig húzza, pedig már sárga volt a kijelzője, amikor elindultam. Mármint a apujelzője. És azt kell mondjam, hogy a kerékpumpálás is nagyon-nagyon jó ötlet volt, mert sokkal jobban bújultam.